alma félfogós liszt, 1 kiló liszt, 3 tojás sárgája, 1 kanál ecet, és fele tej, fele vízzel ezt kidagasztani, olyan jó, hát rétes tészta minőségűre. Mikor ez megvan, közben összeállítom, akkor egy 10 percet közben pihentetgetem, és addig dagasztom a tésztát, amíg szép, fényes, hólyagos nem a tészta. Ez a tésztája, semmi más. Hát a dagasztásnak az a lényege, hogy egy kicsit megzsírozom a kezem, és akkor így simán mindig az egyik ujjammal hajtom a tésztát a másik alá. És mindig addig dagasszuk, hogy az egy hólyagos és olyan kicsit fényes legyen a tészta. Most letakarom egy kicsit, hagyom pihenni, és utána, még a pihenés után ugyanúgy így még áthajtom egyszer. Kirakom a lisztezett deszkára, és nem lisztezem utóbb, már csak mindig azt a lisztes tésztát fordítom befele, hogy a középre már ne kerüljön liszt. Elvágom 8 egyforma és cipóra. Abból nagyon szép sima cipókat formálok, mindegyiket tányérnagyságúra elnyújtom, a 20 deka zsírt kikeverem 2 kanál ecettel, fél marékliszttel, és ezt habosra kikeverem, ezzel mindegyik lapot megkenem. Még a tetejét is. Ezt leborítom egy edénnyel, és akkor 1 órát pihentetem. Meleget nem kíván a rétes, főleg nyújtásnál, és utána semmiféleképp meleg, hogy a zsír tudja tovább oldani a tésztát föl. A törtelékbe, a diótörteléket én csak citrommal, egy pici zsömlemorzsával, és 1 almát reszelök bele, hát ugye 1 kilóhoz 1 almát belereszelök, hogy amikor összenyomom a törteléket, az olyan inkább összeálljon. A mákot ugyanígy, citrommal ízesítem, almát reszelek bele, és az is, hogy így össze. Az almát fahéjjal ízesítem, az almát lereszelem, de nem csavarom ki, hanem zsömlemorzsát, egy kis zsömlemorzsát rakok hozzá, tehát nem csavarom ki az almalevet, csak zsömlemorzsát bele, cukrot és fahéjjal ízesítem. A káposztát ugyanígy lereszelem nyersen, megpárolom jó puhára, akkor az fahéjjal, egy pici zsömlemorzsával megint ízesítem, a sütőtököt lereszelem, megpárolom, és akkor annak a levét ugye leszűröm, mert annak több, mint valószínű több leve van, azt ugyanúgy zsömlemorzsával, cukorral ízesítem, fahéjjal. Utána asztalon, fehér terítőn ezt a 8-ból összerakott lapot kinyújtom nagyon-nagyon vékonyra, tehát egy olyan 1,5 méterszől méteres lap. Ez, amit kinyújtom, a szélit körbe levágom, és akkor azonnal lehet tölteni. 1 sor töltelék, ráhajtom, egyet hajtok, elvágom, visszahajtom. Berakom a sütőlapra, tetejét zsírral megkenem, és jó forró sütőbe sütni. A sütés folyamata 180 fokon 10-15 perc, de inkább 10. És szép pirosra megsütni a lényege, én majd úgy szeretném. Valaki úgy szeretné másnap, előtte nap megsütni, hogy na azonnal napon is jó meleg rétest adjon. A rétest nem főszerni, szálára hagyni, és meleg sütőbe 3-4 percre, de csak 3-4 percre, és ugyanúgy fölfrissül. Ez főleg túrós rétesnél a lényeg. Kislány voltam, ahol lakodalom volt, elhívtak segíteni. Azt ott elestem a mamáktól, a néniktől a rétessütést, azt otthon kipróbáltam. Hát van olyan lakodalom, ahol 10 kilót, van olyan, ahova 20 kilót, van, ahova éppen csak 5-6-ot. Hát ez ugye attól függ. Attól függ. Például Nagycsaládos Egyesületben 14 évig sütöttem zsombóra,
azoknak minden évben 10 kilót kellett sütni. Ez egy évben egyszer van, egy jótékonysági bál, arra 10 kilót kellett mindig sütni. Hát az egy nap tartott eddig, de most már 2. Most már 2.